Magyarul is Gyula vagyok, elnézést, azért szeretnék bőve maradni, mert készítettem néhány feljegyzést ehhez a témához kapcsolódóan, és majd lapozgatok itt a feljegyzésemben. Állva ezt nehezebb lenne megtenni. Mielőtt azonban ebben még bele kezdenénk, azért a itt jelen nem lévő képviselőknek mindenképpen el kellene gondolkodniuk azon, hogy hogyan lehetséges az, hogy mára az országban a hazug, a tolvaj, a jelen, a korrupt, a hazaáruló szinonimája a politikus szó. Sajnos a lelkek felemelkedése nem történhet meg olyan könnyen, hiszen az elmúlt évtizedek alatt, és ebbe beleértem természetesen az 1990 utáni történéseket is. Én azt gondolom, hogy amikor meg van nyomorítva az ország, meg vannak nyomorítva a lelkek, akkor ezen elég nehéz változtatni, és hamis önigazolással, falra kiszegezett nyilatkozatokkal, kötelezően olvasandó nyilatkozatokkal, ez nem fog bekövetkezni, ez csak úgy fog bekövetkezni, hogyha elhisszük, hogy együtt egymásért tudjuk tenni, és itt az idő arra, hogy megmutassuk, hogy ez valóban bekövetkezhet. Tovább lépve ezen és kapcsolódva az előttem szólóhoz, de annyiban korrigálnám Görgeci kollégának, akivel egy egyesületet képviselünk itt most, a szavait, hogy én nem láttam a reorganizációs terv mellékletei között az élményfürdőnek a tételét. Ez az élményfürdő, ez könyv szerinti értéken 6,5 milliárd forint lehet, és hogyha ez benne van valamilyen formában a vagyonleltárban, akkor hogy lehetséges, hogy ez csak 9,5 milliárd? Ha nincs benne, akkor meg ugye az a kérdés, hogy miért nincs benne? Hol van az élményfürdő, amiért ennyit fizettünk? Ha a Strigonium ZRT-ben van benne, akkor ugye a egyes számú mellékletben a cég vagyunk között, a Strigonium ZRT-nek közel nem egész 1,8 milliárdos vagyoni értéke van feltüntetve, akkor megkérdezem, hogy hol van az élményfürdő. Esetleg, ha valaki válaszolni tud nekem itt, és ezért megkérdezem a polgármester asszonyt, hogy ő tudja, hogy az élményfürdőt hol keresse. Hát az élményfürdőt azt a helyén találtuk meg. A vagyonleltárban a sor megjelent, viszont érték nincs hozzá rendelve. Végül is hosszas kutatás eredményeként 6,8 milliárdért van felértékelve, de ez jelenleg mind értéktelenül, tehát csupán a nevével szerepel, de nem szerepel úgy, mint egy olyan vagyontár, amivel bármit is kívánnának majd kezdeni a képviselőt. Igen, én azt gondolom, és annyiban egészíteném még ki a kollégámat, hogy végig követve az adósságrendezés folyamatát, minden gond nélkül kijelenthetem, hogy a képviselők és az adósságrendezési biztos, de hát nyugodtan mondhatom talán a jegyzőt is, nincsen tisztában az önkormányzati törvény rendelkezéseivel, de legkevésbé az adósságrendezésről szóló törvény rendelkezéseivel. Mert ha tisztában lennének vele, akkor ugye a jogszabályokat megkísérelték volna betartani, így pedig ennek a kísérletesen történt meg. Ez tetten is érhető egyébként ebben a folyamatban. Kezdhetném én is a válságköltségvetéssel, amely válságköltségvetés tekintetében a jogszabály teljesen egyértelműen kimondja, de ezt ugye már annyiszor elmondták, mégis meg kell erősítsem, mint jogász is, hogy a jogszabály kimondja, hogy nem lehet olyan tételeket a válságköltségvetésben szerepeltetni, amelyek nem a kötelező feladatokhoz kapcsolódnak. Itt pedig történtek ilyenek, illetve olyan tételek meg nem mentek a válságköltségvetésbe, amelyek meg a kötelező feladatokhoz kapcsolódnak.
Tehát itt is történt egy probléma, és ezt a problémát az adósságrendezési biztosnak orvosolnia kellett volna. Ez az orvoslás nem történt meg az adósságrendezési biztos által, mi által is az adósságrendezési biztos megszegte a jogszabályon előírt kötelezettséget. Tovább lépve ezen is kapcsolódva a kollégának az nyilatkozatához, vagy amit ő elmondott, és nagyon képletesen próbálta önöknek szemléltetni azt, hogy az adósságrendezési eljárás folyamata zajlik, és mi várható még. Én ezt nyilván csak megerősíteni tudom, és nem is kívánok ismétlésekben bocsátkozni, de azért felhívnám mindenkinek a figyelmét, hogy egyik alapkövetelmény az, hogy a jogszabályban meghatározottak szerinti vagyonleltárral rendelkezzen az adósságrendezési biztos. Ha az adósságrendezési biztos ilyennel nem rendelkezik, akkor a jogszabály azt mondja, hogy majd ő intézkedik ennek az elkészítetésére. Na most az eddig nyilvánosságra került és általam ismert, és hát miért vonnánk kétségbe, hogy a reorganizációs terv mellékletét képező, kettes számú mellékletét képező vagyonleltár az, ami itt vagyonleltár címszó alatt fut, akkor azért az megállapítható, hogy az biztosan nem felel meg a jogszabálynak. Ha viszont ez nem felel meg a jogszabálynak, és ezt ugye április 12-én fogadták el, és akkor került nyilvánosságra, vagy később egy pár nappal került nyilvánosságra ez a leltár, akkor megkérdezem, hogy az adósságrendezési biztos mit csinált 6 hónapon keresztül, amikor az egész adósságrendezés legfontosabb dokumentuma nem volt a kezében. Nincs vagyonleltár. Nincs. Senki nem tudja ma Esztergomban megmondani, hogy mi Esztergomváros vagyona. Az adósságrendezési biztos sem. Kérdezem, mit csinál a vagyongazdálkodás az elmúlt hogy ebben a kérdésben senki ne lásson tisztán. Milyen vagyongazdálkodás folyt itt Esztergomban az elmúlt időszakban? Nem tudjuk. Azt tudjuk, hogy ingatlan spekuláció biztos, hogy történt. Itt nem csak a jobbágy történetére kell gondolni, vagy a balatoni üdülőre kell gondolni. Gondoljuk azon végig, amikor az jogszabályokat úgy próbálták terelgetni. És az egyik legnagyobb problémája a jognak az, amikor a politika terelgeti a jogot, és nem a társadalmi változások azok, amelyek a jogot próbálják generálni. Ezt megéljük nap mint nap. Ez nem csak helyi szinten van így, országos szinten is így van. És ne feledkezzünk meg a 30-as évek végéről, amikor ugyanezt történt. Hogy mi lett annak a következménye. Ezt megengedni nem lehet. Itt egy olyan fordulópont van, amikor lépni kell. A vagyonleltárhoz kanyarodva, ha valakinek nem volt ideje áttekinteni azt a vagyonleltárt, amit itt vagyonleltár címszó alatt kommunikálnak kifelé, akkor néhány tételre felhívnám a figyelmet. Ebben a vagyonleltárban ingatlanok, és nem csak ingatlanok, hanem egyéb vagyontárgyak is fel vannak tüntetve, és a rendelet alapján ez a 2-es számú melléklet, ez az adósságrendezésbe vonható forgalomképes vagyontárgyak jegyzékét tartalmazza. Hangsúlyozom még egyszer, forgalomképes vagyontárgyak jegyzékét. Itt most persze nem szeretnék külön kitérni arra, de egy mondat erejéig mindenképpen, hogy az az alapvetés, amit a polgármester asszony itt a tájékoztatásként közölt a jelenlévőkkel, mi szerint ugye a jogszabály, ami a reorganizációval kapcsolatban született, a 16/2011-es számú esztergomi önkormányzati rendelet 1-es számú paragrafusában foglalt alapvetés, mi szerint, hogy ez
jogellenesen történt, és ezzel persze természetesen üzennek a bíróságnak, hogy az a bíróság, aki elrendelte az adósságrendezést, az is természetesen jogellenesen tette mindezt. És hát én már erősen aggódom amiatt, hogyha esetleg majd ennek az önkormányzati rendeletnek az alkotmányellenességét megállapítja az Alkotmánybíróság, különös tekintettel arra, hogy jelenleg a székhelye még Esztergomban van, akkor valószínűleg ők is meg lesznek támadva a körben, vagy biztos elfogultak. És ezért majd kell egy másik alkotmánybíróság. Visszakanyarodva erre, itt nem volt más lehetőség, ha ezt a politikai szemléletet veszük figyelembe, már pedig ugye az adósságrendezés az nem lehet politika, az adósságrendezés. Azért van a jogszabályban benne, hogy be kell mutatni a település valós gazdasági helyzetét. Ki kell emelni, hogy mik a kötelező feladatok, ehhez milyen vagyon áll rendelkezésre, és külön ki kell mutatni, hogy melyek azok a vagyontárgyak, amelyek az adósságrendezés körébe vonható, és amelyek forgalomképesek, és amelyekkel el lehet dönteni, hogy az adósság rendezése, mert ugye erről szól ez a jogszabály, nem másról, hogyan történik meg. Nos, itt nem volt más lehetőség vagyonleltár hiányában, és abból a politikai indítatásból indulva, hogy erre nem volt szükség, ugye most próbálják meg belejönni magukat a másik fél helyzetébe, nem volt erre szükség, mi mindenkit ki fogunk 100%-osan fizetni. Ugye erről szól ez. De leírja az 5. paragrafus 1-es bekezdésében, hogy ez így fog történni. Ez nem adósságrendezés. Ez az adósságrendezés keretében bújtatott továbbvitele annak a szemléletnek, ami eddig is zajlott. Itt adósságrendezésről szó sincsen. Az adósságrendezés keretében, ami megtörténik, és ugye kommunikálják, hogy hát vagyonfelosztás. Itt nem arról szól, a vagyon, ahogy a kollégám megmondta, a vagyon felosztásra fog kerülni. Itt az a kérdés, hogy ki fogja felosztani a vagyon. A Fidesz frakció fogja felosztani a vagyon, vagy másképp történik ez. Én nem aggódom amiatt egyébként, ami miatt a polgármester asszony aggódik, hogy nem lesz elég az egyességkötésre a 2 nap. 1 perc alatt meg fog történni az egyességkötés, hiszen melyik az a hitelező, aki a 100%-os kielégítést nem fogja elfogadni. Hát ilyen hitelezők nem. A pénzügyi gondok sem volt más helyzetben, mint a képviselőtestület, hiszen a pénzügyi gondok, hogyha ezt a reorganizációs tervet nem fogadja el, akkor ugye neki bizonyítania kellett volna azt, hogy ezt miért nem fogadja el, és kiderült volna, hogy a pénzügyi gondoknak nincs vagyonleltár a kezében. A pénzügyi gondok ezért nem tehetett mást, csak azt, hogy ő jóváhagyta ezt a reorganizációs tervet, mert ebben a pillanatban egy ilyen reorganizációs terv kapcsán senki nem beszél vagyonleltárról. Legalábbis ilyen nyíltan nem beszél senki vagyonleltárról, mert majd a vagyon elrendezzük az egyesség keretében. A reorganizációs tervben felsorolt vagyontárgyak közül 30 olyan ingatlan találtam, aminek 0 forint a forgalmi értéke. Rengeteg olyan ingatlan, aminek 1000, 2000 vagy pár ezer forint, olyan Kossuth Lajos utcai ingatlan, ami 4745 forint, olyan Lőrinc utcai 17-ben található ingatlan, ismerik bizonyára a Félpalotát, ami 9218 forint, Deák Ferenc utca 36-33 ezer forintos ingatlan, és sorolhatnánk a Kis-Dunasétány, Erzsébet Királyi utca és egyéb dolog, de rengeteg olyan ingatlan van, ami forintok filléreken van. Ha most ezt még pluszba adósságrendezés keretében értékesítik, akkor ezt sem fogják még kifizetni érte. Tehát ennek is csak a tört részét fogják érte kifizetni.